Vállalkozásunk a számviteli politikája értelmében a költségeit elsődlegesen 5-ös számlaosztályban költségnemek szerint csoportosítva gyűjti. Eredménykimutatás elkészítése összköltségeljárással valósul meg. A vállalkozásunk vezet a saját termelésű készletekről és a vásárolt készletekről évközben folyamatos mennyiségi és értékbeni nyilvántartást. A termelési és értékesítési tevékenységgel kapcsolatosan a következő információk állnak rendelkezésünkre. Nyitó késztermék készlet 240 darab termék, értéke 9.600.000 forint. Nyitó befejezetlen termelés értéke 2.400.000 forint. Tárgyidőszakban felmerült költségek adatait a táblázat 1000 forintban tartalmazza. Termék előállításával kapcsolatosan az anyag felhasználásból megtérült 200.000 forint értékű hulladék. Megadásra került a záró befejezetlen termelés értéke. Tárgyidőszakban elkészült 280 darab termék. Év végére megmaradt 180 darab, a többi terméket eladták 240.000 forint per darab plusz áfa eladási áron. Könyvelem a saját termelésű készletek termelésével, értékesítésével kapcsolatos eseménysorozat elszámolását, a vállalkozásunk a költségeit elsődlegesen 5-ös számlaosztályban költségnemek szerint csoportosítva gyűjti, másodlagosan 6-os, 7-es számlaosztályokban költséghelyek, költségviselők szerint csoportosítja. Újratermelési folyamat első lépéseként a nyitó befejezetlen termelést kivezetem, a nyitó befejezetlen termelést visszavezetem a termelési folyamatba. A nyitó befejezetlen termelés, mint saját termelésű készlet, állománya értéke változik, csökken. Ez a csökkenés megjelenik az 581-es saját termelésű készletek állományváltozása számla tartozik oldalára könyvelve. 581 saját termelésű készletek állományváltozása számlán tartozik oldalon kerül kimutatásra a saját termelésű készletek állománycsökkenése. 23-as számlacsoportban a saját termelésű készlet értéke, a befejezetlen termelés értéke, az eszközszámla követel oldalára könyvelve csökken. A nyitó befejezetlen termelés kivezetett értéke, termelési folyamatba visszavezetett értéke 2.400.000 forint. Könyvelem a nyitó befejezetlen termelés kivezetését másodlagosan is, a befejezetlen termelés beépül a késztermékbe, a késztermék közvetlen költségeit növelő tételként kerül elszámolásra. 7-es számlaosztályban tartjuk nyilván a költségeket költségviselő szerint csoportosítva, a 71-es számlán könyvelem tartozik oldalon a termék előállításának közvetlen költségét. Ellenszámlája a követel oldalon lehet az 59-es költségnem ellenszámla is, illetve 79-es számlacsoportban is meghatározhatunk egy számlát, aminek a neve saját termelésű készletek tovább felhasználásának elszámolása. Ez a számla a mérlegben, eredménykimutatásban természetesen nem szereplő számla, saját döntés alapján könyvelhetünk a számlára. 71-es számlán a termék előállítás közvetlen költségét növeli, a nyitó befejezetlen termelés visszavezetett értéke, ami 2.400.000 forint. Következő lépésben 1-es pontban könyvelem a tárgyidőszakban felmerült költségek elszámolását. Összes költséget nyilvántartásba veszem a táblázat adatai alapján. Anyagfelhasználás értékét könyvelem le, a tárgyidőszaki anyagfelhasználás az anyagköltség számlán kerül kimutatásra. 51-es számlacsoportban
anyagköltség tartozik oldalra könyvelvenő, 2-es számlaosztályban, 21-es számlacsoportban anyagkészlet értékét csökkentem, a vállalkozásunk vezet a vásárolt készletekről évközben folyamatos mennyiségi és értékbeni nyilvántartást. Anyagköltség 9 millió forint összesen a tárgyidőszakban vállalati szinten. A termék előállításának közvetlen anyagköltsége és a közvetett költségek között elszámolt igazgatási költséggel kapcsolatos anyagfelhasználást összeadtam. Bérköltség. 54-es számlacsoportban bérköltség tartozik oldalra könyvelvenő, 471-es számlán jövedelem elszámolási számlán kimutatott dolgozókkal szembeni kötelezettség követel oldalra könyvelve 12 millió forinttal nő. Táblázatban megadott következő költség betegszabadságdíja. 55-ös számlacsoportban személyi jellegű egyéb kifizetésekkel kapcsolatos költséget növelem, 471 jövedelemelszámolási számlán kimutatott dolgozókkal szembeni kötelezettség a forrásszámla követel oldalára könyvelve nő. A betegszabadságra jutó bér összege 3.930.000 forint. Következő költség bérjárulék, mint szociális hozzájárulási adó. 56-os számlacsoportban bérjárulék költségét növelem, 46-os számlacsoportban adó és járulék tartozás, mint szociális hozzájárulási adófizetési kötelezettség, egyéb rövid lejáratú kötelezettség nő 2.070.000 forinttal. Utolsó költség értékcsökkenési leírás. 57-es számlacsoportban értékcsökkenési leírási költség tartozik oldalra könyvelvenő, 1-es számlaosztályban befektetett eszközök értékét csökkentem, 139-es számlán veszem nyilvántartásba a műszaki gépekkel kapcsolatos elszámolást, a terv szerinti értékcsökkenés összegét. Értékcsökkenés megadott összege 4.400.000 forint. Költségek elszámolásra kerültek, elsődlegesen 5-ös számlaosztályban költség nemek szerint. Könyvelem a költségeket egy másik megközelítési mód szerint. Nézzük meg, hogy az összes költségből mekkora az a költség, ami a termék előállításával kapcsolatba hozható, mint közvetlen költség, és milyen összegben került elszámolásra igazgatási költségek között közvetett költség. 7-es számlaosztályban nyilvántartásba veszem a termék előállításának közvetlen költségét, növelőtételeket, a költségeket költségviselő szerint. Elsődleges költségelszámolásból térek át másodlagos költségelszámolásba. Eszköz forrásszámla nem állhat a követel oldalon, duplán nem terhelhetek egy eszközt, illetve egy forrást. Elsődleges költségelszámolásból másodlagos költségelszámolásba az 59-es költségnem ellenszámla segítségével térek át. Termék előállításával kapcsolatosan a közvetlen költség összege a táblázatban megadásra került 15.400.000 forintos értékben. Könyvelem a közvetett költségeket, a költségeket költséghelyek szerint csoportosítva. Igazgatási költséget könyvelek le 6-os számlaosztályban tartozik oldalon a költséget növelő tételek között, 59 költségnem ellenszámla segítségével térek át elsődleges költségelszámolásból másodlagos költségelszámolásba. Igazgatási költségek összege összesen 16 millió forint a táblázatban megadott összesen adat alapján. Nyilvántartásba vettem 5-ös számlaosztályban a költségeket költség nemek szerint csoportosítva összességében 31.400.000 forintos értékben, majd 6-os 7-es számlaosztályban költséghelyek költségviselők szerint csoportosítva szintén 31.400.000 forint költség került elszámolásra.
Költség korrekciós tételt veszek nyilvántartásba, költségmódosító tételt könyvelek le, a termék előállításához felhasznált anyagból megtérült 200 000 forint értékű hulladék. Hulladék megtérülés elszámolására kerül sor, 2. számlaosztályban, 22. számlacsoportban egyéb anyagok között hulladékanyag értéke nő az eszközszámla tartozik oldalára könyvelve, 51-es számlacsoportban anyagköltséget helyesbítem, csökkentem az anyagköltséget, követel oldalra könyvelve 200 000 forintos értékben. Elszámoltam a hulladék megtérülést elsődlegesen, 5-ös számlaosztályban költségnemek szerint csoportosítva, könyvelem a költség megtérülést másodlagosan, a közvetlen költséget csökkentő tételként. 59. Költségnem ellenszámla segítségével térek át elsődleges költségelszámolásból másodlagos költségelszámolásba. 71-es számlacsoportban termékelőállítás közvetlen költségét csökkentem 200 000 forinttal. 71-es számlán került kimutatásra a termék előállításának tényleges közvetlen költsége. 71-es számlán a termék előállításával kapcsolatos közvetlen költség összege utókalkuláció módszerével meghatározva, a nyitó befejezetlen termelés 2 400 000 forint, ehhez hozzáadom a tárgy időszakban felmerült és elszámolt közvetlen költségek értékét, ami 15 400 000 forint. Ezt a költséget csökkentem a hulladék megtérülés értékével, a termék előállításához kapcsolódóan a felhasznált anyagból visszanyert a vállalkozásunk 200 000 forint értékű hulladékanyagot. A termék előállításának közvetlen költsége 17 600 000 forint, ebből levonom a záró befejezetlen termelés 6 400 000 forintos összegét. A termék előállításának tényleges közvetlen önköltségen számított értéke 11 200 000 forint. 11 200 000 forint értékben készült el az időszak során 280 darab termék. 11 200 000 forint osztva 280 darabbal egy termék előállításának költsége, a fajlagos közvetlen önköltség 40 000 forint per darab. Könyvelem a készletrevétel elszámolását 3-as pontban. Késztermék és záró befejezetlen termelés készletrevételét valósítom meg. Késztermék készlet készletrevétele 25-ös számlacsoportban késztermék készlet tartozik oldalon nő. 5.81 saját termelésű készletek állományváltozása számla követel oldalán könyvelem le a saját termelésű készletek állomány növekedését. A készletre vett késztermék tényleges közvetlen költségen számított értéke 11 200 000 forint. Záró befejezetlen termelést is készletre veszem. 23-as számlacsoportban saját termelésű készlet értéknő eszközszámla tartozik oldalára könyvelve. 5.81 saját termelésű készletek állományváltozása számlán követel oldalon veszem nyilvántartásba a saját termelésű készletek állomány növekedését, a záró befejezetlen termelés értéke időszak végén 6 400 000 forint. A készletrevétel elszámolását követően az értékesítés lépéssorozatát mutatom be. A vállalkozásunk tárgyidőszakban értékesített készterméket. Meghatározom az értékesített késztermék készlet mennyiségét. Nyitó késztermék készlet 240 darab, ehhez hozzáadom az időszak során elkészült termékmennyiséget 280 darabot.
240 meg 280 raktárkészlet 520 darab termék. Ebből 180 darab év végére megmaradt, levonom a 180 darabos zárókészlet mennyiségét, 340 darab az értékesített késztermék mennyisége. Meghatározom a készletcsökkenés értékét. Nyitó késztermék készlet 240 darabos mennyisége 9.600.000 forintos értékben kivezetésre került, összesen 340 darab késztermék került értékesítésre, ebből 240 darabot a nyitó készletből adott el a vállalkozás. A tárgyidőszaki előállításból 100 darab késztermék készlet kerül kivezetésre, melynek önköltsége 40.000 forint per darab. Készletcsökkenés értéke 13.600.000 forint. Könyvelem az értékesített késztermék kivezetését a vállalkozó könyveiből, a készletcsökkenés elszámolását. 581. Saját termelésű készletek állományváltozása számlán tartozik oldalon jelenik meg a saját termelésű készletek állománycsökkenése. A vállalkozásunk az eredménykimutatását összköltségeljárással készíti el. 25-ös számlacsoportban késztermékkészlet értéke csökken, az eszközszámla követel oldalára könyvelve, az értékesítésre kerülő késztermék közvetlen költségen számított értéke 13.600.000 forint. Eladási ár, halasztott fizetéssel valósul meg az értékesítés, vevőkövetelést veszek nyilvántartásba. 311 vevőkövetelés tartozik oldalon nő, 91-es számlacsoportban belföldi értékesítés nettó árbevétele nő. Eladott termék mennyiség 340 darab, szorozva az eladási árral 240.000 forint per darabbal. A kiszámlázott árbevétel 81.600.000 forint. Kapcsolódó tételként nyilvántartásba veszem az értékesítés terhelő fizetendő áfát. 311 vevőkövetelés tartozik oldalon nő, 467 fizetendő áfa követel oldalra könyvelve nő. 81.600.000 forint szorozva 27%-kal, az értékesítés után elszámolt áfa 22.032.000 forint. Tárgyidőszaki események nyilvántartásba vételét követően könyvelem a költségszámlák átvezetését a ráfordítás számlákra, és meghatározom a zárókésztermék készlet értékét. A zárókésztermék készlet 180 darab szorozva a tárgyidőszaki termelési önköltséggel 40.000 forint per darab előállítási önköltséggel. Zárókésztermék készlet értéke 7.200.000 forint. 5-ös számlaosztályból a költségnemek szerint nyilvántartásba vett költségeket átvezetem a 8-as számlaosztályba a ráfordítások közé. 51-es anyagköltség átvezetésre kerül a 81-es számlacsoportba az anyagjellegű ráfordítások közé az 59-es költségnem ellenszámla segítségével. Anyagköltség átvezetése a ráfordítás számlákra. 59-es költségnem ellenszámla segítségével 51-es számlacsoportban anyagköltség kerül átvezetésre. 51-es számlacsoportban az anyagköltség értéke 9 millió forint tárgyidőszakban elszámolt anyagköltség mínusz a hulladék megtérülés 200.000 forintos értéke. Anyag jellegű ráfordítások közé átvezetett anyagköltség értéke 8.800.000 forint. 81-es számlacsoportban anyagjellegű ráfordítás növelve az 59-es költségnem ellenszámla segítségével történik meg a költség átvezetése a ráfordítás számlára 8.800.000 forintos értékben. Személyjellegű ráfordítások közül elsőként a bérköltséget adom fel, vezetem át a ráfordítás számlára.
59-es költségnem ellenszámla segítségével 54-es számlacsoportban a bérköltség átvezetésre kerül 12 millió forintos értékben. 82-es számlacsoportban kerül kimutatásra a személyjellegű ráfordítások értéke, 59-es költségnem ellenszámla segítségével 12 millió forint, személyjellegű ráfordításba kerül feladásra a bérköltség. Betegszabadság díja szintén 59-es költségnem ellenszámla segítségével 55-ös számlacsoportból személyjellegű egyéb kifizetés számláról kerül átvezetésre 3.930.000 forintos összegben, 82-es számlacsoportban személyjellegű ráfordítás növelve az 59-es költségnem ellenszámla segítségével történik az átvezetés 3.930.000 forintos értékben. Bérjárulék 59-es költségnem ellenszámla segítségével 56-os bérjárulék költsége kerül átvezetésre a ráfordítások közé, a bérjárulékként elszámolt szociális hozzájárulási adó összege 2.070.000 forint. 82-es számlacsoportban személyjellegű ráfordítások értékét növelem, az 59-es költségnem ellenszámla segítségével átvezetett 2.070.000 forintos összeggel. Utolsó költségként az értékcsökkenési leírás kerül átvezetésre a ráfordítások közé, 59-es költségnem ellenszámla segítségével 57-es értékcsökkenési leírás kerül feladásra 4.400.000 forintos összegben, 83-as számlacsoportban értékcsökkenési leírás ráfordítás számláját növelem, 59 költségnem ellenszámla segítségével történik az átvezetése a 4.400.000 forint értékcsökkenési leírásnak. 5-ös számlaosztályban elszámolt költségeket költségnemek szerint csoportosítva átvezettem a 8-as számlaosztályba, a 81-es számlacsoportba az anyagjellegű ráfordításokat, 82-es számlacsoportba a személyjellegű ráfordításokat, 83-as számlacsoportba az értékcsökkenési leírást. A következőkben bemutatom, hogyan történik az eredmény terhére, illetve eredmény javára történő átvezetések elszámolása. Árbevétel 91-es számlacsoportban követel oldalon került kimutatásra. Az értékesítés nettó árbevételét elszámolom az eredményt növelő tételek között. 91-es számlacsoportban árbevétel számla tartozik oldaláról, az árbevételt átvezetem a 493-as számlára, az adózott eredményt növelő tételek közé. A termékértékesítés árbevétele 81.600.000 forint. Aktivált saját teljesítmények értékén belül a saját termelésű készletek állományváltozását határozom meg, és vezetem át az eredménykimutatásba. A saját termelésű készletek állományváltozása 2 tételből áll. Befejezetlen termelés állománya időszak elejéről időszak végére 2.400.000 forintról 6.400.000 forintra 4 millió forinttal nőtt. Késztermékek értéke 9.600.000 forintos nyitó értékről időszak végére 7.200.000 forintra csökkent. Késztermék állomány csökkenése 2.400.000 forint. Saját termelésű készletek állományváltozása összesen 4 millió forintos növekedés, 2.400.000 forintos csökkenés, 1.600.000 forintos állománynövekedés. 581-es számlán követel oldalon található a saját termelésű készletek állományváltozása, állomány növekedése. Ezt az állománynövekedést az eredmény növelő tételek között
a hozamok között számolom el. Saját termelésű készletek állományváltozása számla 581-es számla egyenlege a 493-as adózott eredmény elszámolási számlán követel oldalon kerül átvezetésre, a hozamok között az eredmény növelő tételek között elszámolt tételértéke 1.600.000 forint. Eredmény terhíre átvezetem a ráfordításokat. 493-as adózott eredmény elszámolási számla értéke csökken az anyagjellegű ráfordításból a 81-es számlacsoportból átvezetett összeggel. Anyagjellegű ráfordítás összege 8.800.000 forint. Személyjellegű ráfordítás 493 adózott eredmény elszámolási számlán tartozik oldalra kerül átvezetésre az eredmény csökkentő tételek között, 82 személyjellegű ráfordításokból átvezetésre kerül a bérköltség, a betegszabadságdíja és a bérjárulék összege 12 millió forint, meg 3.930.000 forint, meg 2.070.000 forint, összesen 18 millió forint. Értékcsökkenési leírás, mint ráfordítás számla átvezetése az eredményterhére a következők szerint történik. 493 adózott eredmény elszámolási számla tartozik oldalán jelennek meg az eredmény terhére elszámolt tételek, az eredmény csökkentő tételek. 83 értékcsökkenési leírás átvezetett összege 4.400.000 forint. 493 adózott eredmény elszámolási számla követel oldalán kerülnek kimutatásra az eredmény növelő tételek a hozamok, és a tartozik oldalán jelennek meg a számlán az eredmény csökkentő tételek, a ráfordítások. 493 adózott eredmény elszámolási számla követel oldalán került kimutatásra az értékesítés nettó árbevétele és a saját termelésű készletek állományváltozása, a számla tartozik oldalán kerül kimutatásra az anyagjellegű ráfordítás, személyjellegű ráfordítás és értékcsökkenési ráfordítás átvezetett összege. Összköltségeljárású eredménykimutatásban az értékesítés nettó árbevétele 81.600 forintként kerül kimutatásra. Aktivált saját teljesítmények értéke az eredményt növelő tételek között a hozamok között 1.600.000 forint, 1.600.000 forintos értékben kerül kimutatásra. Egyéb bevételek értéke a feladatban nem került megadásra, összege nulla. Anyagjellegű ráfordítások eredményterhire elszámolt összege 8.800.000 forint, személyjellegű ráfordítások eredményterhire elszámolt összege 18.000 forint, értékcsökkenési leírás eredményterhire elszámolt összege 4.400.000 forint, egyéb ráfordítások értéke nulla. 81.600 meg 1.600, mínusz 8.800, mínusz 18.000, mínusz 4.400, az A üzleti tevékenység eredménye, az összköltség eljárással készülő eredménykimutatás első eredménykategóriája 52.000 forint értékű pozitív eredményt, nyerességet mutat. Bemutatom, hogy a mérlegben a saját termelésű készletek hol, hogyan jelennek meg. 2000x1 január 1-i nyitóadat természetesen megegyezik az előző év megfelelő záró adatával. 2000x1 december 31 a tárgyév záró állományát mutatja. 3 saját termelésű készlettel kapcsolatos mérlegsort láthatunk a forgóeszközökön belül a készletek között, befejezetlen termelés és félkésztermékek, növendék, hízó és egyéb állatok, illetve késztermékek értéke kerül a mérlegben külön mérlegsoron kimutatásra. Befejezetlen termelés és félkész termék. Befejezetlen termelés nyitóértéke 2.400.000 forint, záró értéke 6.400.000 forint. Befejezetlen termelés állománya időszak elejéről időszak végére 4.000 forinttal nőtt. Növendék, hízó és egyéb állatok, mint saját termelésű készletek értéke nulla. Késztermékek értéke
9600 1000 forintos nyitóértékről 7200 1000 forintos záróértékre 2400 1000 forinttal csökkent. Saját termelésű készletek állományváltozása összesen plusz 4000, mínusz 2400 1000 forint. A költség elszámolás közötti összefüggések szemléltetésére bemutatom a feladat megoldását úgy, hogy a vállalkozásunk a költségeit elsődlegesen könyveli költséghelyek, költségviselők szerint csoportosítva, másodlagosan veszi nyilvántartásba, 5-ös számlaosztályban, költségnemek szerint csoportosítva. A vállalkozásunk az eredménykimutatását forgalmi költségeljárással készíti el, tehát itt is változtattam az eredménykimutatás összeállításának a módját, de a vállalkozásunk még vezet a saját termelésű készletekről és a vásárolt készletekről évközben folyamatos mennyiségi és értékbeni nyilvántartást. Újratermelési folyamat első lépéseként a nyitó befejezetlen termelést kivezetem, a nyitó befejezetlen termelést visszavételezem a termelési folyamatba. 71-es számlacsoportban termékelőállítás közvetlen költségét növelem, 23-as számlacsoportban a nyitó befejezetlen termelés kivezetésre kerül, a nyitó befejezetlen termelés 2.400.000 forinttal növeli a késztermék előállításának közvetlen költségeit. A táblázat adatai alapján könyvelem a tárgyidőszakban felmerült költségeket elsődlegesen költséghelyek költségviselők szerinti csoportosításban, másodlagosan 5-ös számlaosztályban költségnemek szerint. Nyilvántartásba veszem a termék előállításának közvetlen költségét 71-es számlán. Termék előállítás közvetlen költségének növekedése a tárgyidőszakban elszámolásra kerülő közvetlen költség összege 15.400.000 forint. Összesen termék előállításával kapcsolatosan felhasznált anyagértéke, a bér, járulék, valamint az értékcsökkenés összege. 6-os számlaosztályban, mint közvetett költség, a költségeket költséghelyek szerint csoportosítva mutatjuk be. Az igazgatási költség összege a táblázatban megadott 16 millió forint. Milyen eszköz forrásfelhasználások elszámolására került sor? A felhasznált anyag értéke összesen 9 millió forint. 21-es számlacsoportban anyagkészlet értéke 9 millió forinttal csökken az eszközszámla követel oldalára könyvelve. Tárgyidőszak során elszámolt dolgozókkal szembeni kötelezettség jövedelem elszámolási számlán, forrásszámlán követel oldalon 12 millió forint. Betegszabadságra jutó bér szintén a 471 jövedelem elszámolási számla követel oldalán kerül kimutatásra, a dolgozókkal szembeni kötelezettség 3.930.000 forinttal nő. Bér-járulék 46-os számlacsoportban adó és járuléktartozás a forrásszámla követel oldalára könyvelve 2.070.000 forinttal nő. Műszaki gépek után elszámolt értékcsökkenéssel 139-es számla követel oldalára könyvelve csökkentem az eszközök értékét 4.400.000 forinttal. Bemutattam a közvetlen és közvetett költségek elszámolását eszköz-forrás számlákkal szemben. Könyveljük a költségeket másodlagosan, 5-ös számlaosztályban költségnemek szerint könyvelni a költségeket kötelező. 51-es számlacsoportban anyagköltség tartozik oldalon nő. Még egyszer, a másodlagos könyvelésben eszköz- és forrás számlákra nem könyvelhetek, elsődleges költségelszámolásból másodlagos költségelszámolásba, az 59-es költségnem ellenszámla segítségével térek át. Tárgyidőszakban az anyagköltség összege 9 millió forint.
54-es számlacsoportban bérköltség tartozik oldalon nő, elsődleges költségelszámolásból másodlagos költségelszámolásba 59-es költségnem ellenszámla segítségével térek át. 12 millió forint a bérköltség összege. Betegszabadságra jutó bér. 55-ös számlacsoportban, mint személyi jellegű egyéb kifizetés kerül elszámolásra, 59-es költségnem ellenszámla segítségével nyilvántartásba vett betegszabadság díja 3.930.000 forint. Bérjárulék 56-os számlacsoportban kerül elszámolásra, szociális hozzájárulási adó költségét könyvelem le. 59 költségnem ellenszámla segítségével elszámolt összeg 2.070.000 forint. Értékcsökkenési leírás az 57-es számlacsoportban kerül kimutatásra, elsődleges költségelszámolásból másodlagos költségelszámolásba az 59-es költségnem ellenszámla segítségével térek át. Értékcsökkenési leírás elszámolt összege 4.400.000 forint. Nyilvántartásba vettem a költségeket, elsődlegesen költséghelyek költségviselők szerint csoportosítva, másodlagosan 5-ös számlaosztályban költségnemek szerint csoportosítva a költségeket. Költségmódosító tétel, költséghelyesbítő tétel elszámolására kerül sor. A termék előállításához felhasznált anyagból megtérült 200.000 forint értékű hulladék. Hulladék megtérülés elszámolására kerül sor. 2-es számlaosztályban anyagok között, 22-es számlacsoportban egyéb anyagok között 227-es számlán mutatom ki a hulladékanyagot, eszközszámlán a tétel tartozik oldalon növelve. Közvetlen költséget korrigálom, helyesbítem, 71-es számla követel oldalán jelenik meg a termék előállítás közvetlen költségét csökkentő tétel. A megtérült hulladék értéke 200.000 forint. Hulladék megtérülés a közvetlen anyagköltséget csökkentő tételként kerül elszámolásra, anyagköltséget korrigálom, csökkentem, még egyszer eszköz-forrás felhasználására, kimutatására másodlagos könyvelésben nincs lehetőség, 59-es költségnem ellenszámla segítségével veszem nyilvántartásba az anyagköltséget korrigáló hulladék megtérülés értékét. 51-es számlacsoportban anyagköltséget csökkentem, helyesbítem 200.000 forinttal. Nyilvántartásba vettem, mint közvetlen és közvetett költség, költséghelyek, költségviselők szerinti csoportosításban könyvelve 31.400.000 forintos költséget. Az eszköz és forrás számlák követel oldalán elszámolt érték összesen, természetesen szintén 31.400.000 forint. Összevontan kerültek elszámolásra a költségadatok, illetve az eszköz forrás számlákban bekövetkező tételek nyilvántartásba vétele. Elszámoltam a tárgyidőszaki költségeket 6-os 7-es számlaosztályban, mint költségek, költséghelyek és költségviselők szerint, és nyilvántartásba vettem a költségeket 5-ös számlaosztályban, költség nemek szerint csoportosítva. A közvetlen és közvetett költségekként elszámolt költségérték összesen 31.400.000 forint, 51-től 57-es számlacsoportokban elszámolt költségek értéke összesen szintén 31.400.000 forint. Költségek elszámolását követően meghatározom a termék előállításának közvetlen költségét, a 71-es számlán került kimutatásra a termék előállításának közvetlen költsége, utókalkuláció módszerével történik a közvetlen költségérték meghatározása. A közvetlen költséget növeli 2.400.000 forint értékben a nyitóbefejezetlen termelés és 15.400.000 forint értékben a tárgyidőszakban elszámolt közvetlen költség, a hulladék megtérülés a termékelőállítás közvetlen költségét 200.000 forinttal csökkenti. Könyvelem a készletre vétel elszámolását.
Késztermék készletrevétele során 25-ös számlacsoportban késztermék készlet, eszközszámla, tartozik oldalon nő, 71-es számlacsoportban termékelőállítás közvetlen költségéből történik meg a 11.200.000 forint értékű késztermék készletrevétele. Záró befejezetlen termelést is nyilvántartásba veszem, 23-as számlacsoportban befejezetlen termelés nő, 71-es termék előállítás közvetlen költségéből nyilvántartásba vett befejezetlen termelés értéke 6.400.000 forint. Készletrevétel elszámolását követően értékesítés elszámolására kerül sor. Értékesítés első lépéseként a készletcsökkenés elszámolását mutatom be. Figyelek arra, hogy a vállalkozásunk az eredmény kimutatását forgalmi költségeljárással készíti el, állítja össze. 81-es számlacsoportban ráfordításként jelenik meg az értékesített késztermék kivezetett könyvekben szereplő értéke, az értékesítés elszámolt közvetlen költsége. 25-ös számlacsoportban késztermék készlet értéke csökken az eszközszámla követel oldalára könyvelve 13.600.000 forinttal. Eladási ár halasztott fizetéssel valósul meg az értékesítés elszámolása, vevőkövetelést veszek nyilvántartásba. 3.11. Vevőkövetelés tartozik oldalra könyvelve nő, 91-es számlacsoportban belföldi értékesítés nettó árbevétele nő. Az értékesített késztermék kiszámlázott nettó eladási ára 81.600.000 forint. Fizetendő áfa, értékesítést terhelő áfa, 3.11 vevővel szembeni követelés tartozik oldalon nő, 4.67 fizetendő áfa követel oldalra könyvelve nő. 81.600.000 forint, szorozva 27%-kal, 22.032.000 forint. A következőkben bemutatom, hogyan történik a 6-os számlaosztályból a közvetett költségek átvezetése a 8-as számlaosztályba, a 85-ös számlacsoportba, az értékesítés közvetett ráfordításai közé. Közvetett költségek átvezetésre kerülnek 85-ös számlacsoportba, értékesítés közvetett költségei közé, az igazgatási ráfordítások közé. Egyszerűség kedvéért lehet könyvelni a követel oldalra a 6-os számlaosztályban nyilvántartott közvetett költségeket, de a könyvelés megoldható a 69-es költséghelyek költségeinek átvezetése számla segítségével is. 6-os számlaosztályban elszámolt közvetett költségek összege 16 millió forint. 69. Költséghelyek költségeinek átvezetési számla segítségével a 6-os számlaosztályból vezettem át a közvetett költségeket, a költségeket költséghelyek szerint csoportosítva 16 millió forintos összeggel. Nézzük, hogy az eredmény számlát hogyan módosítják a könyvelt tételek. Értékesítés nettó árbevétele 91-es számlacsoportban követel oldalon került elszámolásra, a számlán lévő egyenleget átvezetem az eredmény számla javára az eredmény növelő tételek közé. 91-es belföldi értékesítés nettó árbevétele a 493-as számlán az adózott eredmény elszámolási számlán a hozamok között az eredmény növelő tételek között jelenik meg. Az árbevétel összege 81.600.000 forint. Ezt követően az értékesítés közvetlen költségét vezetem át. Értékesítés közvetlen költsége az eredmény terhére került elszámolásra az eredmény csökkentő tételek között. 493 adózott eredmény elszámolási számla tartozik oldalán jelenik meg az eredmény csökkentő összeg, 81-es számlacsoportban az értékesítés elszámolt közvetlen költségét, mint értékesítés elszámolt ráfordítását vezetem át az eredmény terhére, 13.600.000 forint az értékesített késztermék
közvetlen költségen számított értéke. Közvetett költségeket is átvezetem, az eredmény terhére elszámolom. 4,93 adózott eredmény elszámolási számlán tartozik oldalon az eredmény terhére kerül elszámolásra, a 85-ös számlacsoportból az értékesítés közvetett költségei között az értékesítés közvetett ráfordítása, az igazgatási ráfordítás, melynek összege 16 millió forint. Eredménynövelő tételként megjelen 81 millió 600 000 forintos árbevétel, eredmény terhére elszámolt tétel, az értékesítés közvetlen költsége, tehát az értékesített késztermék közvetlen költsége és az értékesítés közvetett költségeinek értéke. 4,93 adózott eredmény elszámolási számlán, tehát követel oldalon 81 millió 600 000 forintos hozam, tartozik oldalán pedig 13 millió 600 000 forint és 16 millió forintos ráfordítást számoltam el, mint eredménycsökkentő tétel. Forgalmi költség eljárású eredménykimutatásban. Értékesítés nettó árbevétele 1000 forintban kifejezve 81.600. Értékesítés közvetlen költsége 13.600 forint. Az értékesítés nettó árbevétele mínusz az értékesítés közvetlen költsége alkotja az értékesítés bruttó eredményét, ami 68.000 forint. Ebből levonásra kerül az értékesítéshez kapcsolódó közvetett költségek összege, ami a feladatban az igazgatási ráfordítás 16.000 forintos értéke. Egyéb bevételek és egyéb ráfordítások értéke 0. Üzleti tevékenység eredménye 68.000 mínusz 16.000, 52.000 forint, megegyezően az összköltség eljárású eredménykimutatásban meghatározott, megállapított eredménnyel. Anyagjellegű ráfordítás, személyjellegű ráfordítás és értékcsökkenési leírás összköltség eljárásban kimutatott értékeinek összege, 51-től 57-es számlacsoportokban kimutatott költségnemek szerinti költségek értéke megegyezik a forgalmi költség eljárású eredménykimutatásban meghatározott értékesítés közvetlen költségeinek és közvetett költségeinek értékével, amit korrigálok az aktivált saját teljesítmények értékével. Aktivált saját teljesítmények értéke eredménynövelő tételként hozamok között jelent meg, ezért ez az értékesítés közvetlen és közvetett költségeit növelő tételként kerül elszámolásra. Így 31.200 forintos értéket határoztam meg, ami megegyezik a költségnemek szerinti költségek értékével. A feladat megoldásának utolsó lépéseként bemutatom, hogyan változnak a könyvelendő tételek, ha a vállalkozásunk az 5-ös számlaosztályban költségnemek szerint könyveli a felmerülő költségeit, összköltségeljárású eredménykimutatást készít, de a saját termelésű készleteiről évközben folyamatosan mennyiségi és értékbeni nyilvántartást nem vezet. Újratermelési folyamatban első lépésként könyveltem a nyitó befejezetlen termelés kivezetését, visszavételezését a termelési folyamatba, de a vállalkozásunk nem vezet a saját termelésű készleteiről évközben mennyiségi és értékbeni nyilvántartást, ezért a saját termelésű készletek állományát nem módosítom. A könyvelési tételek elszámolása ezek alapján a költségek nyilvántartásba vételétől kezdődik. Anyagköltség, 51-es számlacsoportban anyagköltség tartozik oldalon nő, 21-es számlacsoportban anyagkészlet értéke csökken 9 millió forinttal. Bérköltség, 54-es számlacsoportban bérköltség tartozik oldalon nő, 471 jövedelemelszámolási számlán kimutatott bértartozás, követel oldalon nő 12 millió forinttal. Betegszabadságdíja, 55-ös számlacsoportban személyjellegű egyéb kifizetések költségét növelem, 471 jövedelemelszámolási számlán kimutatott rövid lejáratú kötelezettség 3 930 000 forinttal nő. Bérjárulék.
56-os számlacsoportban bérjárulék költségét növelem, 463-as számlán adó és járulék tartozás, költségvetési befizetési kötelezettség 2.070.000 forinttal nő. Értékcsökkenés elszámolása, 57-es számlacsoportban értékcsökkenési leírási költség nő, 139-es műszaki gépek terv szerint értékcsökkenését számolom el, az eszközök értékét 4.400.000 forinttal csökkentve. Hulladék megtérülés, 22-es számlacsoportban egyéb anyagok között 227-es számlán hulladékanyagot növelem, 51-es számlacsoportban anyagköltséget korrigálom, helyesbítem, csökkentem 200.000 forinttal a költségszámla követel oldalán. Készletrevétel elszámolására nem kerül sor, a vállalkozásunk nem vezet a saját termelésű készletekről évközben folyamatos mennyiségi és értékbeni nyilvántartást. Értékesítés elszámolására kerül sor, a vevő követelést és az árbevételt 81.600.000 forintos nettó eladási árral növelem, majd könyvelem az értékesítés terhelő fizetendő áfát, 311 vevőkövetelés nő, 467 fizetendő áfa nő. Értékesítéshez kapcsolódóan készletcsökkenés elszámolására nem kerül sor, hiszen a vállalkozásunk nem vezet a saját termelésű készleteiről évközben folyamatos mennyiségi és értékbeni nyilvántartást. Időszak végén a saját termelésű készletek értékét a nyitókészlet értékről a zárókészlet értékre módosítom, állományváltozást könyvelek le. A késztermék állománya időszak elejéről időszak végére csökken. Késztermék készlet értéke 9.600.000 forintos nyitóértékről 7.200.000 forintra csökken. 581. Saját termelésű készletek állományváltozása számlán tartozik oldalon jelenik meg a saját termelésű készletek állomány csökkenése, 25-ös számlacsoportban késztermékkészlet értéke az eszközszámla követel oldalára könyvelve csökken 2.400.000 forinttal. Befejezetlen termelés értéke 2.400.000 forintról 6.400.000 forintra nő. A befejezetlen termelés állomány növekedését könyvelem le, 23-as számlacsoportban az eszközszámla, a saját termelésű készlet értéke tartozik oldalon nő, 581 saját termelésű készletek állományváltozása számlán követel oldalra könyvelem, a saját termelésű készletek állomány növekedését 2.400.000 forintról 6.400.000 forintra 4 millió forinttal nőtt a befejezetlen termelés értéke, az állományváltozás itt plusz 4 millió forint.